rušíčal, já ti ruší jen tady karneval. Já kdysi panám, já taky dolám hál, a teď se si chovám jen Lady Karneval. A smíchází do mě žít nepoznán, tančí tížka naší je můj pán. A život rádi tančal, hová Lady Karneval. Sziasztok! Üdv újra itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Ma ismét ellátogattunk a Közlekedési Múzeum raktárába, és ezt a gyönyörű 1000-es Skodát hoztuk el nektek. Tartsatok velünk! Üdvözlök mindenkit itt a Magyar Műszaki és Közlekedési Múzeum Kozma utcai raktárában. Most épp egy Skoda MB 1000-es típust fogunk bemutatni. Ezt a múzeum valamikor 1991-ben gyarapította be. Egy nagyon kedves, aranyos buszvezetőjé volt ez, aki nagyon gondosan vigyázott rá. Budapesti buszvezető volt ez a bácsi. Látszik a stílusán, hogy minden extrával felszerelte, amivel csak lehet. Lesz ebben nagyon sok olyan, amit esetleg első látásra meg se tudunk fejteni. Az autó jobb elején is van egy távolságjelző, aztán bent vannak különféle tartók, ami még ilyen poroltó tartó is lehet, de kezdjük a gyártással. Ez az MB 1000-es onnan kapta a nevét, hogy Csehországban, Mláda Boleszlávban gyártották ezt a járművet, az 1000 pedig arra utal, hogy a henger űrtartalom az 998 köbcenti volt. A Skoda gyár az ugye már nagyon régóta, lassan 100 éve, 1925 óta használja ezt a nevet, hogy Skoda. 1930-ban vásárolta meg a Laurin és Clement gyárat, ami a Monarchiában alakult, és egy nagyon híres gyár volt számunkra. Innen lehetne valami kis kötődése a magyaroknak is ehhez a járműhöz. Egyébként a csehek magas szinten álltak mindig is technikailag, és ez egy igen szép formatervezett autó. Azon belül ugye ez egy farmotoros verzió. A farmotoros verzió az nem biztos, hogy a legjobb konstrukció, de minden nézőpont kérdése. Az, hogy egy konstrukció mitől jó, vagy mitől nem, ugye az majd később a gyakorlatban kiderül. Ugye az autózás, amikor ez a típus készült, a 60-as években még mindig úri huncutságnak számított, főleg a keleti blokkban, és az ára is egy kicsit olyan elérhetetlennek tűnt az akkori fizetésekhez képest. Emiatt úgy gondolták a mérnökök, hogy csináljunk egy önhordó karosszériát, ami egy modern dolognak számított akkor, tehát nem külön alvázra építettek autót, és aztán ráraktak egy karosszériát, majd beletettek egy motort, mert ez rengeteg gyártási idő volt és anyag. Csináltak egy önhordó karosszériát, aztán a motoregységet külön a futóművel alulról be lehetett emelni, ez meggyorsította a gyártást, megkönnyítette a gyártás technológiát, ugye minden rész hátul helyezkedett el, ami a hajtással kapcsolatos volt, nem kellett külön kardánalagutat csinálni hátra, meg még egy hátsó futóművet, hanem ez egy komplett egység volt, amit sokkal könnyebb volt összeszerelni. Ugyanúgy az első futómű is később alulról felszerelődött a gyártósoron, ezáltal kezdett egy kicsit olcsóbb és inkább tömegcikk felé hajlani ez a jármű. 1965-től 69-ig élt ez a típus. Magyarország kb. 500 darabot importált ebből, tehát tényleg nem sok embernek volt ilyen autója, azok is nagyon megbecsülték. Ez az 1000-es típus, ez egy 30 fokban döntött, alulvezérelt, felülszelepelt motor, majd a hátuljánál megnézzük a technikai dolgokat. Az érdekessége inkább így előről ez a forma, hogy próbáltak mindent legömbölyíteni, lekerekíteni, és hát nagyon szép díszlécekkel és mindenféle kütyükkel ellátni, amitől egy kicsit szebb lesz ez az autó. Az első típusok, ezek a kopoltyús hűtésűek voltak, úgy hátul látszik egy kopoltyú, az egy szép míves darab, aztán később már az eltűnt, és egy ilyen egyszerűbb rácsszerkezet volt, mint a 100-as Skodánál. Tehát ennél a típusnál, ami az első szériás, a kopoltyús hátsó rész jellemző volt erre, és aztán ugye ezek a kilógó
helyzetjelzők és irányjelzők is később már eltűntek róla, ezzel is olcsóbbá és gyorsabbá téve a gyártást. Ugyanakkor a mi szemünknek mindig az a szebb, ami mi ívesebb darab. Minden technikai rész, ami hátra van beépítve, hűtő, váltó, kuplung, stb. Ezek tényleg egyszerűen javíthatók voltak. Sajnos volt is rá szükség. Annak idején volt egy személyes tapasztalat is, akkor szakoktatóm 1989 környékén, mikor már kezdett a vasfüggöny föllebbenni, elgondolta a feleségével, hogy elmennek Egyiptomba egy ilyen Skoda MB 1000-essel, és hát volt szerencsénk ezt az MB 1000-est még szerelgetni. Tudta teljesíteni a távot, de nem egyszer, nem kétszer kellett a szerszámokat elővenni, Szerbiában váltójavítás, stb. De ugyanakkor, mivel kellett szerelni, szerelhető is volt ez az autó. Akkor nézzük meg és működtessük ezeket a gyönyörű kis finomságokat, amik ezen az autón találhatók. Hát persze most az extra ködlámpát nem tudom bekapcsolni, de azért majd fogjuk látni, hogy hogyan nyílik a tank és a csomagtartó és a pótkeréktartó. Először az üzemanyag tankot fogom kinyitni. 35 literes az üzemanyag tartály. Mivel alacsony fogyasztású volt az autó, ezért ez elég volt az autó számára. Ugye itt látható ez a kis Skoda jellel ellátott gyönyörűség. Ugyanúgy ehhez a stílushoz nagyon megy ez a gyönyörű tükör, az irányjelzők, amiről már beszéltünk, a lámpakeret, a díszlécek, és ugye ez a lökhárító is úgynevezett babás lökhárító. Ezek a korban elterjedt dolgok voltak, és gyönyörű állapotban vannak. Megpróbáljuk kinyitni a motorháztetőnek hívom én, persze ez egy csomagtértető, nyitva is van. Hát ide nem túl sok minden fért be, ez azért nem előny a járműnek, de hát ugye a farmotorról már beszéltünk, hogy ez miért került hátra. Hát ezen kívül van még egy csomagtér az autóban, a hátsó ülés támla mögé be lehetett rejteni a rossz gyerekeket, vagy olyan csomagokat, amiket nem akartunk a határon megmutatni. És hát itt jön az érdekesség, a nagy csomagtérből sok helyet elvesz a teljes értékű pótkerék, amit itt lehetett kiszerelni az autóból, és tovább haladni, hogyha defektet kaptunk. Aztán mindjárt elmegyünk hátra, és megnézzük a motorteret is. Kinyitjuk a csodálatos motorteret, innen egy kis karral sikerül ezt a zárat oldani. Mielőtt még kinyitnánk, azért itt látszanak a korszakok, a H betűsk, a kaszkó, az eredeti MB 1000-es felirat, és hát ugye a 2 betű 4 számos rendszám, ennek is lehetne szentelni egy külön adást, hogy ez hogyan volt akkor, de nézzük a motorteret. Itt van a típustáblája, ezen minden gyári adat megvan, súlyadatok, köbcenti, amint már mondtam, 998 köbcenti. 30 fokban döntött ez a motor, és a motor is egy elég új verziójú volt abban az időben, mert nem szerették volna, hogy ez a hátsó tömeg, ez a hátsó súly, ez nagyon lenyomja az autó hátulját, úgyhogy ez egy alumínium testű motor, ami sokkal könnyebb, és vas hüvelyek vannak a hengerekhez, ezáltal könnyebb így a hátulja, mégis jobb a hűtése, mint az elődöknek. Ami még így érdekes, hogy a vízpumpánál is ez a Staufel Gilzo, ez még a monarchiát idézi, de teljesen működőképes volt ez is. És hát ugye az alsó vezérlés az azt jelenti, hogy alul van egy vezérműtenge és nyomorrudas motor. Ez még úgy elment volna, viszont az, hogy nem került a hengerfejbe a
szelepek szárára szelepszár simmering, ez azt eredményezte, hogy egy idő után ezek a motorok azért elkezdték az olajat fogyasztani, picit füstölni, és mindig azt néztük annak idején, hogy melyiknek szürke a kipufogója. Hát ez egy igen jól karban tartott masina. Igaz, hogy rég nem ment, de nem kormot látunk benne, hanem ez egy csontszáraz kipufogójú Skoda, úgyhogy igen, csak értett hozzá a gazdája, és szerethette ezt az autót. Megboldogult inaskoromban mindig gyújtást állítottunk itt, ezen egy vezérmű lánc hajtja ezt az alsó vezérműkeleket, nincsen láncfeszítő, és amikor megnyúlik a lánc, akkor így össze-vissza mászkál a gyújtás, tehát képes az alapjárat ingadozni, meg minden baja van, de hát ugye ezt abban a korban egy stroboszkóp lámpa, ami egy olyan, mint most egy komputeres diagnosztika, azon nagyon jól lehetett látni, hogy mászkál a gyújtás, és akkor tudtuk, hogy láncot kell rajta cserélni. Egyébként egy nagyon aranyos kis szerkezet, mindig szerettem ezeket szerelni. Ruší žál, já tíhnu duší jen Kairi Karneval. Já kdysi panám jáva i volám hát, a teď v srdci chovám jen Lady Karneval. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!